És akkor most szégyenszemre, ennyi ezer ember füle hallatára bebizonyítjuk, hogy ön, kedves hallgató, ne sértődjön meg, de ez az igazság. Ön egy bunkó. Ha nem hiszi, csak figyelje meg következő kérdéseinket, válaszoljon saját magában 2-3 másodperc után legfeljebb, mert akkor mi mondjuk meg a helyes választ. Megmondjuk a helyes választ. Ha a 4 kérdésünkből legalább egyre helyesen válaszol, helyesen, a teszt végén öntől hivatalosan is elnézést kérünk. Első kérdés. Egy versenyen vesz részt ön, lehagyja a második helyezettet. Ön hányadik helyen végez? Hányadikként végez? Ha úgy gondolta, hogy első, elcseszte. Elcseszte. Ha lehagyja a második helyezettet, akkor ön veszi át az ő helyét, vagyis másodikként végez. Második kérdés. Ugyanaz a verseny, más az állás. Ezúttal ön lehagyja az utolsót. Hányadik helyre érkezik? Hányadikként végez? Ha azt válaszolta, hogy utolsó előtti, megint elcseszte. Már megint elcseszte. Gondolkozzon, hogy tudná már lehagyni az utolsót? Ha mögötte volt, nem lehet az utolsó. Ez egy lehetetlen kérdés volt. Nem megy mostanában a fejtörés, mi? Nem megy a fejtörés. Oké. Próbáljuk meg. Még egyszer. Most már csak 2 lépés, és öné a bunkó titulus. Bunkó titulus. Harmadik kérdés következik. Egy kis egyszerű matematika. Összeadás. Van 1000. Adjon hozzá 40-et. Adjon hozzá még 1000-et. Plusz 30. Még 1000. Most adjon hozzá 20-at. Adjon hozzá még 1000-et. Végül 10-et. Összesen mennyi jött ki? 5000. Most örülhetne, de a válasz sajnos helytelen. Helytelen. 4090 plusz 10 az 5000 ön szerint. Jobb, ha nem is hallgatja meg a 4. kérdésemet. Én már szégyenemben elástam volna magamat. Örvendjen, hogy nem hülyéztem le, mert nem vagyok az a fajta. Nem vagyok az a fajta. Utolsó kérdés jön. Még egy lehetőség, hogy tisztára mossa magát. Figyeljen. Figyeljen. Renáta apjának 5 lánya van. Első Kak, második Kek, harmadik Kih, negyedik Koch, és az 5. Ezt önnek kellene tudni. Elmondom még egyszer az első 4-et. Kah, Keh, Kih és Koch. Az 5. lány neve pedig Renáta. Emlékszik, hogy kezdtem? Emlékszik. Renáta apjának 5 lánya van. Hát ezt kérem kritikán aluli. Ön a 7 éves átlagnál is rosszabbul teljesített. Jól megérdemelt bunkóságához egy oklevelet is adhatnánk. Oklevelet. De elégedjen meg ennyivel. Bunkó. Bunkó. Ha a tesztünk közben véletlenül helyesen válaszolt volna. Véletlenül. Ön az az illető, akitől elnézést kérünk. Elnézést. Elnézést. Ellenben felhívnánk figyelmét, hogy a bunkósági teszten való részvétel bizonyítja, hogy ön kételkedik benne, hogy bunkó-e vagy sem. Így a jól ismert mondás szerint kételkedem, tehát bunkó vagyok. Tehát bunkó vagyok. Önt is bátran lebunkózhatom, és még csak nincs is lelkiismeret furdalásom. Nincs lelkiismeret furdalásom.